Hello, üdvözlet mindenkinek. Végre először minden működik, és nem is késtem nagyon sokat, nagyon jó. Szóval, ahogy mondtam az előző streamben, ma megnézzük először a Hellblade-nek a feature videóját. Mert ezt úgy éreztem teljesnek, a egész játékot, meg mindent, hogy azt is megmutatom. De próbálom majd narrálni. És remélem egy óra alatt vége lesz. Akkor marad. És utána ugye folytatom tovább a Horizon Zero Dawn DLC-t, amit szintén remélek, hogy befejezzük ma. Főleg, hogy nem tudom mennyi van hátra belőle. Az a ponyafülesen szerintem nem kapcsoltam be. Nem hát. Ti halljátok a játékot, én még nem. Na most így talán. Aha. Már fokkal jó. De igen, tehát a Horizon Zero Dawn DLC-t is szeretném befejezni, hát remélem nem lesz túl hamar vége. Mert őszintén szóval ból sincs nagyon sok hátra. Illetve jó lenne, hogyha a Hellblade-et egy óra alatt végig tudnám, hisz nem emlékszem milyen hosszú ez a videó. De nézzük, mindjárt kiderül. Azt hiszem lehet benne pózolni, úgyhogy a kontrollerrel le fogom állítani időnként, és elmagyarázom, hogy mit mondtak. De próbálom menet közben szinkronizálni, alámondani a szöveget. Ja, A betű a please pause. Play pause. És ez nincs felirat. Ezért a játékokból lévő szövegeket nem fogom most fordítgatni, az ugyanazokat mondja, amit láttunk már a játékban. És ugye ezt mondom, ilyen mentális betegségek alapján csinálták a játékot, tehát de mindjárt mondjam úgy képzelték a karaktert, mint valaki, aki nem teljesen százas, és a vikingek korában él. Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares. Maybe ez a világ, amit Senua rémálmai hoztak létre. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too. Tehát azzal, hogy elhiszed, hogy Senua világa torz és kicsavart, lehet, hogy a tiéd is. Honnan tudnád, hogy a tiéd normális? Hát mihez képest? Hellblade Senua's Sacrifice is a video game about igen, ez egy videójáték, ugye egy Kelta warriorról, Kelta harcosról, aki a vikingek területére tévedt. De jó, ha lepózom, eltűnik a felirat az anyátokba. És ugye ráadásul még ugye nagyon durva mentális problémái is vannak. Ugye azért hallja folyamatosan a hangukat beszélgetni, mert az csak az ő fejében van. Eredetileg sima történetet akartak, de olyat akartak, ahol a fantázia világ nem egy másik univerzum, meg stb., hanem csak a főhős agyában létezik. Úgyhogy ezért egy ilyen tabú témát választottak, ahol a mentális probléma van a főszerepben lényegében. Ez nagyon nagy kihívás és érdekes kihívás volt. Az egész ötletet egy ilyen újonnan felfedezett kelta sír adta Angliában. És először azt hitték, félrefordították, és azt hitték, hogy akit találtak hőst, annak a neve Senua. De később kiderült, hogy igazából Senua
a neve, de a játékkészítőknek tetszett a Senua, és azért azt a nevet First tartották meg. discovered, her name was thought to be Senua, a name which I liked and kept. I wondered if Senua might have been a Celtic warrior like Boudica, who stood up to the Romans. Hogy úgy képzelték el, hogy egy kelta harcos, aki a rómaiak ellen lázadt fel. A rómaiak behatoltak egész, vagy behódították egész Európát, és Anglia nagy részét is. De hogy az Angliában az őshonos piktek, a kelta népek, azok ellenálltak, és hogy kordában tartsák őket, építették a Hadrian falát, ami tengertől tengerig átszeli Angliát. Ismertek voltak a piktek a testfestésről, hogy ezért lett ilyen a karakterük is a játékban. Ezért csinálták ilyenre Saunát. Senua. I haven't seen you before. I don't live home much. Oh, Zeno's daughter. I have to go. Wait. Orkney is off the coast of Scotland and was inhabited. Mondja, hogy Orkney az egy skót tengerparton van, és azt találták ki. Tehát piktek laktak ott, és mivel hogy elég misztikus története van, ezért azt találták, hogy ez lesz az otthona. És váltották ugye a nagy kataklizmát. A 8. században jöttek a vikingek, és leitykázták a keltákat, de tényleg kiirtották mindet. De simán előfordulhat ugye a vikingek hírnevéből, mert legendásan brutálisak voltak, és tehát akiket legyőztek népeket, azokban a elfogott embereit feláldozták az isteneiknek lényegében. És ezek közül a legbrutálisabb áldozathozás volt a vérangyal. Akkor ugye lenyúzták a saját bőrét, és kifejezetten hogy azt is. És ugye úgy képzelték el, hogy Senua egy száműzött fiatal harcos, aki arra ér haza, hogy ugye az egész törzsét lenészárolták. És a pasiát Diliont brutálisan feláldozták, ugye pont ez a vírangyalba. És hogy emiatt ugye még mélyebbre süllyed az amúgy is meglévő mentális problémájába. Mondja már el. I came to learn that the Celts had a sophisticated and nuanced perspective on the nature of mental disorder. De igen, az volt a lényeg az vírangyalnak, ugye lenyúzták a bőrét, és kifeszítették, és az embert is kifeszítették, mintha kereszten lenne. És ezért úgy nézett ki messziről, mint egy angyal a szárnyával. De a lényeg az ez, hogy ugye... Hogy volt? One term they used was guilt. Tehát, már kelták is felismerték a mentális betegségeket, és úgy hívták az olyan embereket, akiknek baja volt, hogy gelt. De egy olyan embert jelent, aki megőrült szinte, és fájdalomtól vagy valamitől, és őket kiűzték a városból, vagy maguktól számüzetésbe vonultak, és az erdőben éltek a sötétbe, hogy megtisztítsák magukat. És ugye a megváltást keresik a sötét erdőkben, és ugye Senua is pont így járt. A másik szó, amit használtak erre a ilyen mentális betegségekre, az a Drusz. És hogy azért látjuk a másik karaktert, Druszt, aki beszél hozzánk, mert az is csak a betegség része. Megtagadja az Istent. És állítólag ugye ilyen félig isteni tulajdonságai vannak, és
tollakat növeszt a The truth in testén. Hellblade is based on a little-known person called Findan, an 8th century Irish Celt who was captured and enslaved by the Vikings. És ezt egy igaz történet alapján szedték ezt a csávót, amúgy a Findent. Tehát ez valami fennmaradt igaz történet állítólag. Honnan francból tudják, 9. században történt. Honnan tudják, hogy tényleg igaz volt, na mindegy. És ez valami kereskedő volt ez a Finden, akit elkaptak a vikingek, és ugye rabszolgasorba tasztották, de végül megszökött. But eventually escaped to Orkney where he became a monk. És pap lett belőle. Tell you my stories of hell, if I may walk with you. Upon meeting Senua, it would be his stories that fuel her quest deep into their world of gods. És ugye pont az ő története miatt indul el Seuna az Istenek világával, megindul az egész sztori. Ugye azért halljuk többször is a játék közben így beszélni. Szerintem nekem ez a story pont, ez a rész pont kimaradt, amikor ezt mondja. Szóval még kővel izélték, de nem So the találtuk stage meg. was set for a new adventure, a journey into the Norse Szóval így underworld összerakták az egész called a vision quest történetet. fueled by madness and myth, a fantasy that was created by Senua's own Tehát az mind, egész sztori ugye egy and one that we've fantázia, amit experienced Seuna through her eyes. képzel, és csak ő látja. This is your quest. There is nothing else left. To make a game about a warrior with psychotic mental illness as its central theme was fraught with danger. Elég sok veszély volt ennek, hogy ezt így kitalálták, mert meg akarták csinálni. Mental illness such as psychosis is Tehát egy still olyan taboo and mentális rarely betegség, mint a acknowledged in a century of pszichózis cinema. eléggé tabunak számít még a filmekben, meg a játékokban is ebben a Where it században. does feature, it often Soha nem contains volt psychosis még and psychopathy játékba. associated with a lack of empathy. It is unfortunate that these two words sound so similar that they are used interchangeably in media. I must admit that I didn't have to look very far to És hogy ja igen, ez amúgy érdekes, hogy a pszichopatát azt annak tulajdonítják, hogy valaki, akinek nincs empátiája. Pedig ami nem teljesen azt jelenti, ugye vár a kettő, discover my mert own azért ignorance nem of the ugyanaz. subject. So we reached out to Paul Fletcher, Hogy psychiatrist ezért and professor of kértek health neuroscience at the segítséget University of Cambridge Egyetem pszichológusaitól. descriptive term, and it refers to having a loss of contact with objective A reality. pszichotikus betegek, tehát elvesztik a teljes kapcsolatot a So valósággal. it's characterized by És two main két sets of fő symptoms. One of tünetei them is vannak. hallucinations, where Az egyik a somebody halucináció, experiences perceptions when there is no actual objective thing out there to perceive. hogy igazából nincs ott semmi, amit látniuk kéne, semmi, de ők mégis látják, meg hallják. And the other is delusions, where somebody comes És to a másik very ugye a often bizarre, rögeszmék, unpleasant, frightening, hogy ilyen másoknak rémisztő és elképzelhetetlen dolgokat gondolnak, és azt hiszik, hogy annak úgy kell lenni, és úgy kell beliefs when there's történnie. no good evidence in favor of them. There's no doubt about it. És úgy érzik, hogy semmi sem segít nekik, mindenki ellenük van. And the goddess Hela holds his soul there. We reached out to Welcome, a biomedical research charity that spends billions on research and awareness programs aimed at Egy improving health. kapcsolódtak ez a cég, aki ez irányi kutatásokat végez. It can be challenging to engage people with the subject matter, and there are a lot of preconceived ideas about mental health, and particularly Hogy nehéz ugye elmagyarázni ezt az embereknek, hogy ez hogy működik, meg milyen ez a mentális betegség. with those who have experience of psychosis, created games, És ők ketten próbálták elmagyarázni a stábnak, meg ők segítségben hozták létre a történetet. What started out as a brief consultation convinced me that we were only scratching the surface of an immensely deep and interesting subject. Ugye 15, azért durva, hogy 15-ben a prototípus, 17-ben készült a játék. 15-ben így nézett ki, na mindegy. De igen, tehát azt mondta, hogy ez a két konzultáció csak arra volték, hogy rájöttek, hogy csak a felszín súrolják, tehát nem értik még mindig a It could lényeget. enrich and change the very nature of the game. Úgyhogy nagyon megváltozott onnantól kezdve az egész játék készítésének a dolga.
Our understanding of psychosis is still very much a mystery, and ways of Mi mindig treating nem it are still igazán értjük primitive a compared to pszichózis physical lényegét, illness. és mi mindig csak After egy all, it is furcsa easy to see the betegségnek penis being tartják az caused by emberek. physical diseases or physical trauma. It is not so easy to see the mental suffering and trauma of severe És mental ugye könnyen érzik az emberek, hogy mekkora szenvedés lehet egy fizikai sérülés, vagy egy fizikai baleset, vagy bármi. De nem érzik át, hogy mennyire szenved valaki attól, hogy milyen mentális betegsége van. But what if we could find a way to see it? Azt mondja, mi lenne, ha Games are találnak capable egy of drawing you módot, in hogy for hours lássuk. on end, playing the role of a character who is different from you. És ezért találták úgy, hogy a experiencing their játékba perspective, actively involving you in a beleiztatják world that functions with a teljesen, different set of rules. hogy az egész világ a játékban nem a valóság szabályai alapján If we were működik. to represent Senua psychosis, we would have to simulate voice hearing, a common attribute. És ugye az volt a legfontosabb, hogy a hallucinációkat bevegyék, tehát ezeket a furcsa hangokat, amik körülbelül körbe rohangálnak. Professor Charles Fernyhough, a leading expert in voice hearing from Durham University, offered his help. És ez a Ciao feladata a segítségét, ez pszichológus professzor. A hangok az ugye teljesen része a életnek, és az, hogy ilyen nem létező hangokat hallanak, az még nagyon gyakran része a mentális betegségeknek. Yeah. Oh, that's not him in real life. We know voices vary according to where they appear in space. Voices can appear far away in the distance, they can appear right there in your ear. They can lehet, hogy a hangok messziről vannak, vagy ott vannak, teljesen fülé, vagy bármi. Összeraktak egy hangszigetes stúdiót, és ahol röhelyben ez a füle lakó, ez a sztereó mikrofon van, tehát ezen rohadt pontosan lehet vele rögzíteni hangokat. És azért van rajta egy szilikonfű, hogy tényleg ugyanúgy érkeznek a hangok, mintha a füledbe érkezne. És amiatt ugye a játék is olyan, hogy baromi reálisnak tűnik az összes hang. Akkor ezek a suttogások vannak, és hallatszik, hogy így mögötted, meg körülötted mászkálnak, hogy mindjárt, hogy itt is mennek az emberek, miközben beszélnek. Which records the 3D spatial position of sound, replicating the way sound is heard by human Igen, ears. ezt mondja ő is It most. gives you an incredible sense that the person you are listening to is right there beside you. Tényleg úgy hangzik, mint a tényleg ott lenne az az ember, aki beszél. Rachel Waddingham from the Voice Collective came to our studio with 2 young voice hearers to speak to our team. És ugye behívtak a stúdióba 2 olyan embert, aki ilyen hangokat hall, hogy beszéljen a csapattal. És visszahallgatták ezt, amit felvettek, hogy mennyire jó, vagy nem jó, és ők mondták, hogy lehetne javítani rajta. Partly because it's such a personal, intense, emotional experience. De nagyon változó azért, hogy van, hogy hallják az emberek ezeket a hangokat. Úgyhogy izék mondták a pszichológusok, hogy nagyon fontos, hogy ne csak ezt hallják, amit a pszichológusok mondanak el, hanem tényleg olyanokkal beszélnek, akik átélik ezt az állapotot. És azt mondják, hogy ez volt az eddigi legjobb megjelenítés annak, amit tényleg átélnek ezek a mentális betegségben szenvedő emberek. Other common attributes of psychosis are visions and flashbacks. A másik elem ugye a látomások és felvillanások. És itt is ugye betegeket hallgattak meg, hogy ők miket látnak meg, mit szoktak átélni. Az emberek, akikkel beszéltek és mindent elmondtak, az teljesen lenyűgözte őket. És sokkal tovább vitték a játékot, mint hogy bárki elképzelte volna. Minden közeledni tűnik és nagyobb mindig. Minden darabokban van, mint egy fotó, amit széttéptek és újra összeraktak. Ha mozogsz, akkor az rémisztő. Ja igen, itt voltak ezek a ilyen széteső képek.
Ja, gondolom azt a betegek mondták ezeket, hogy a színek sokkal fényesebbnek tűnnek, mintha világítanának. Hogy ezekből rakták össze ezeket a jeleneteket. Néha a világ úgy tűnik, mintha egy kaleidoszkóp lenne, és gyönyörű. Akkor gyorsan mozdulok, akkor az nagyon megvisel. Mintha a dolgok túl gyorsan mozognák az agyamnak, minden elmosódik. Csak ugye ezeket mindig belerakták a játékba. Úgy néz ki, mint a hullámoznának, meg olvadnának a falak, amitől rosszul érzi magát, hogy hány ingere van. Akkor nincs mibe kapaszkodni, és akkor ilyen vizével esik transzba. Az agya teljesen elsötétedik, és mindenki kapcsol. To refine our work, we continue to hold meetings with Ugye további finomították a játékot, és további ilyen meetingeket tartottak az emberekkel, akikkel beszéltek. Megmutatták, hogy mit csináltak eddig, és mondták, hogy mit szólnak hozzá. Ő nagyon sokat módosított az, amiket meséltek a játékmeneten. They have described the experience as being important because it values their lived experience and shows that. Nagyon tetszett neki, hogy így bevették a játékba is, hogy ennyire figyelembe vették a visszajelzéseit, meg hogy milyen élményei vannak, hogy írja át ezeket a betegségeket. It's something that we should all be talking about. És erről több embernek kéne beszélni. I heard of a girl who has to live with an angry voice screaming at her, slamming on her hallott olyat, hogy egy lány olyan hangokat hall, hogy egy hang folyamatosan üvölt rá, és ajtókat is csapkod, meg kopog az ajtón, falon. De némelyik olyanokat lát, hogy ilyen halottak lógnak a plafonról, és annyira valódinak tűnnek, hogy megpróbáljuk őket megmenteni. Hogy mekkora pánik és félelem jön ezekből a látványosokból. Mekkora horror lehet ez az embereknek. Mondta az egyik csávó, hogy nem kéne félni, hogy megmutassák ezt a horrort. És ugye pont ez volt a legnagyobb bajuk, hogy nem tudták, hogy most túl messzire mennek a játékba ennek a bemutatásával, vagy még nem mentek elég messzire, hogy eléggé jó legyen. In some ways, voice hearing and visions were the low-hanging fruit, so to speak. Azt mondja, néha ezek az, hogy hangokat hall, ilyen látomásoknak, az csak a apró része volt a játéknak. De van olyan része a pszichózisnak, ami sokkal nehezebb megmagyarázni. Ugye a videójátékban is azt mondták, hogy nem tudták, hogy tudják megjeleníteni a delusions, ez a kényszer képzeleteket. Hogy próbálnak, hogy az emberek olyan jeleket látnak, amit próbálnak összekötni és próbálnak egyértelmezni, de igazából nincs ott semmi. Mások úgy mondják, hogy az csak teljesen véletlen és soha észre se vennék. De nekik ez nagyon-nagyon fontos. Úgyhogy ebből csinálták, hogy ezeket a puzzle-öket,
amiket meg kell csinálni a It's not just játékban. brain dysfunction. De ez It's nem not csak like annyira the nem jól system működik shut az down. agyuk, It's actually an incredibly nem csak creative leáll a process. The person rendszer, creates a world populated hanem with egy voices teljesen új and világot hoz az phantasms and agyuk terrors. létre, és And they're benépesíti They believe it. fantasmagóriákkal, és We often invite terrorizálja people into the őket. studio to play the game. In one of our playtests, they played through much of the game, making associations between runes, secret messages, and the threat of darkness that stalked them. Nem tudom mi volt, nem lehet pörgetni, bassz meg. Mindezt gyakran játszották a játékot, nem tudom, hogy most ők a készítők, vagy olyanok, akinek There are many things mentessége that happen in volt. the world of Hellblade that make perfect sense within the context of Senua's mind. Ugye az egész játékban minden úgy van, hogy ugye Seuna szemszögéből teljesen értelmesnek és valósnak tűnik. The secret runes of the gods that block a path to A Hellblade. rúnák, amik nyitják az ajtókat. De az egész játék az olyan, hogy minden logikát mellőz. És teljesen más szögből kényszerít, hogy lásd a világot. People with delusions of all sorts would argue the same thing, that they are not aware of their experience being abnormal in any way. És igen, mindenki, akivel beszéltek, ezt mondta, hogy ők nem tudják, meg nem tudatosul bennük az, hogy az a viselkedés, amit ők csinálnak, az nem normális. I need a sword. It's important. Representing perception changes and thinking patterns within Hellblade gives us a set of symptoms common in psychosis. But people with lived experience were keen to emphasize another ilyen point, jeleneteket that it is ezek a wrong to játék define a person by the részeivel próbálták bemutatni a jeleit ennek a pszichózisnak. Quite often the illness comes not from the symptoms, but from the stigma, isolation and mistreatment that comes about. A legtöbbször ugye a betegség maga nem okoz nekik problémát, hanem az a megkülönböztetés, hogy mindenki ugye furcsán néz rá, kiutálja, stb. Amit a többi embertől kapnak, az, ami szenvedést okoz. I needed someone to portray Senua, someone who could believably internalize her Ugye suffering. kerestek valakit, aki megfelelően tudja ábrázolni Seunát, szenvedését. Melina Jurgens, our video editor, had been a stand-in for Senua over a few months while we perfected our motion capture. Hogy először a stáb egyik tagja volt, akin próbálták meg, akin ezérték, felvetik a She had dolgokat. already auditioned for the role, and I knew her well enough to know that I didn't have to teach her to act, but to relive her own internal pain. És végül őt vették fel, tehát rájöttek, hogy ugye annyira jól csinálja már eleve, hogy nem kell megtanítsák, hogy játszon el mit, mert a saját fájdalmát meg élményét kihasználva. Azért jó ez a motion capture, hogy ugye rárakják a pontokat az arcára, és nem valami közel van a kamera, és azzal rögzítik a pontok mozgását lényegében. És talán az alapján animálják a karaktert. Facing a compelling and aspirational character in Senua who feels very much real, albeit in a fantasy setting. Remélték, hogy jól összesikerül rakni a karaktert, és tényleges valódinak, meg igazinak tűnik. I imagined her life based on common threads in real. Elképzelték az életét ilyen alapdolgokon keresztül, például az anyja. Her mother Galina also heard voices and had visions. Az anyja is ugye hallotta a hangokat, és ugye genetikailag öröklődött valószínűleg a betegség. It's cultural as she lived within a world without science, of gods and a superstition, as exemplified. És ugye hozzárakott ehhez még az, hogy olyan világban éltek, ahol nem volt tudomány, mert nem volt semmi, csak az istenek, meg a feltételezés, meg a hülyeségek. Psychosis developed in her late teens to early 20s and was exasperated by stigma. De ugye a pszichózis a 18-20-21 éves kora körül kezdett el kialakulni, úgy képzelték el, és ezt az apja próbálta ugye kezelni, vagy kigyógyítani úgy, hogy elszigetelte mindentől. The trauma of seeing her lover Dillian sacrifice tips her over. És ugye az, hogy látta, hogy feláldozták a szerelmét Dillient, az billenti át az egyensúlyból ebbe a sötét elképzelt világba. Can only be answered by saying, yes, it is real. It is her.
És hogy a kérdés arra, hogy Seuna, amit lát, az tényleg valós, arra csak egy válasz létezik. Igen, ez valós számára. Ez az ő valósága. Towards the end of the project, service users and professionals that had collaborated with us were invited to see the near final game. És ugye a 17-ben júniusban összehívták az összes szakértőt, meg mentális betegségben szenvedő embert, hogy megnéztassák nekik a végleges játékot. There was a chance to see if the game had reflected their views or if it had misrepresented them. És volt ugye vele szólásuk, hogy szerintük mennyire jó, mennyire reprezentálja jól a mentális betegségeket a játék, és még beleszólhattak. Has been really important, and being able to bring in my perspective and what I see and what I hear, and having that built into the game has been a real privilege. Ja, nagyon örült neki, hogy ebben részt vehetett, és azt nagyon meg van elégedve, hogy belépítették a játékba azt, amit ők mondtak, meg elmentek. And it's meaty, elmeséltek nekik. Subjects in there that are being tackled with honesty. Azt nagyon tetszik, hogy teljesen őszintén kezelték az egész témát, és minden teljesen normálisan benne van. I was blown away by it today, absolutely blown away. It was teljesen lenyűgözte. És mögött ott a DMC, Devil May Cry. Experience in a very creative way. Nagyon örülnek, hogy ilyen kreatív módon ábrázolták ezeket a dolgokat. És nincs benne ugye semmilyen mérgező, meg alábecsülő. We've been listened to, things have been taken on board, and I think there was a lot of realism in the game itself. Szóval nagyon sok realitás van a játékban, és nagyon valódinak tűnik. Hellblade will give people a good experience of what it's like to hear voices. Remélem, hogy megtapasztalják az emberek, ugye, hogy milyen az megtapasztalni, amikor hangokat hallunk, meg ezért látomásaik vannak. And help to build an experience that's positive when it comes out, and get myself a copy and have a go. És meg fogja venni a játékot, hogy játszik vele. I think all the way through I was really inspired by how the conversations have translated into the game. És nagyon meg volt egyedve, hogy vitték át a beszélgetéseiket a játékba, hogy mennyire beleszőtték a történetbe. De nem gondolt, hogy ez ennyire lehetséges, ilyen szépen, ilyen jól megcsinálni. Remélem, hogy mások is fogják követni ezt az elkezdett utat, és mások is csinálnak hasonló videójátékokat, hogy növeljék a megértését, és hogy mennyire lebecsülő vagy alábecsülik ezeket a betegségeket. Hát amúgy nem tudom, hogy volt más ilyen game, de ők jönnek a második résszel. Nagyon izgalmas volt látni, hogy tudományosan közelítik meg a dolgokat, és próbálják ennyire átvinni az egészet a karakterre. Berakták ugye a sok szajt, meg a bizonytalanságot, meg mindent a játékba, és hogy próbálták megmutatni, hogy éli át valaki a mentális betegségeket. És hogy milyen beleélhető lett az egész. Mental illness has been with us for as long as we have been on this planet. Mentális betegségek azóta vannak az emberiséggel, mióta itt vagyunk a bolygón. Evolution stamped out this weakness from within our gene pool. Micsoda? I often pondered this question until I realized that the question had an inbuilt flaw. It assumes that beépített hiba lenne az emberekbe. De ez talán lemélt, hogy mindenki más kétjelek után gyengeségre. Video games is because individuals
are able to simulate new abstract realities in their minds and share them. Örül, hogy a videójátékokban ezt így sikerül bemutatni, és in order for us to progress and survive as society. Közben milyen szének néz ki még az a karakter, ez valami early build. And we need to be open to these new ways of seeing. És örülnek, hogy megnyitották ezeket az új módokat, vagy új ábrázolást, meg új sztorit. Új dolgot kezdtek ugye, amit szerintem azóta senki nem folytat. Nem is tudom, van-e más olyan gép, vagy játék, ami ilyesmivel foglalkozik. De hogyha meg akarsz róla tudni többet, akkor kezess fel a Hellblade help.info weboldalt. És szerintem ez a videó az ennyi is, ja. Úgyhogy... hát ez ennyi. Őszintén szól, tehát én ezt már néztem egyszer, és tudom, hogy erről szól. Szerintem az a gond, hogy játék közben ennyire nem gondol bele az ember ezekbe. Hát ez nem adja úgy át a játék közben. Oké, a hangok az igen. Tehát a hangok azok rohadt egyértelműen mutatják, hogy ugye a elmevetesség meg az jön ki rajta egyre jobban. Ugye volt olyan rész, amikor egyáltalán nem szólaltak, meg eltűntek, aztán visszajöttek, hogy na itt vagy. De nem tudom, szerintem azért lehet, nem tudom. Nem tudom, mit tudtak volna jobban megcsinálni ennél. De hát ennyi. Viszont amire nagyon kíváncsiak, hogy mi lesz a második rész, tehát hogy abba hogy mutatnak be, meg milyenféle mentális betegségeket, hogy a francba folytatódik Senna története. Ugye az intro videóban, amit néztem, amiben annyi volt, hogy egy barlangba mentek be és egy ilyen óriást, hát mint Hella, egy akkora óriási lényt próbáltak épp megölni. Én nem tudom, hogy az még mindig, de nem Hella volt, nem volt lerohadva a fél arca, tehát az. Majd kiderül májusba. De a második rész május 21-én jön ki. Biztos, hogy meg fogom venni elővételbe és játszunk vele, ahogy kijön. Ez fix. És ugye addig is, itt az első részt tudjátok nézni. Írjátok le kommentbe, ki mit gondol erről, kinek hogy tetszik. Ezek a mentális betegségek, kinek van ismerős, vagy kinek van. De tényleg tehát az, hogy mennyire jól ábrázolták a játékba, tényleg arra kíváncsi lennék én is amúgy, hogy tényleg ennyire ilyen, hogy ilyen összefüggéseket keres mindenhol, ahol nincs semmi igazából. Nem mindegy, mi meg örülünk, hogy nekünk nincs, de legalább most így játékon keresztül ugye megtapasztalhatjuk, hogy milyen lenne, ha lenne. Úgyhogy ez így ennyi, most szerintem le fogom állítani a streamet is. Mert múltkor próbáltam, hogy a streambe két játék van és nem lehet köztük normálisan váltani. Meg se egy jelző, se semmi nincsen, úgyhogy le fogom lőni a streamet. És újra kezdem, és akkor folytatjuk tovább a... nem Hellblade, mit folytatunk? Horizon Zero Dawn-nak a DLC-jét, úgyhogy jövök mindjárt vissza. Sziasztok!